Megértek. Csináljunk egy-két képet. Úgy van így. Figyelj, ha láthatatlan akarsz lenni, légy szemed, igaz? Szokták tudni a... Ja, ne csinálsz! Megkérdez a anyádát. Hol látnak jobban azt? Én is azt néztem, hogy minden lát. Krisztián felállóra a balkon, most Ha majd ott felállnak, aztán visszamenjünk oda, vagy maradjunk, akkor szólunk. oda felállsz. Ott se szerintem. Egyszerre, ugye múlt héten elmondtam. Azt írták róla, a James Bondnak is van. Érted? Te olyan 0-0 hanyas? Ez James Bondnak is van. Ez fönt meg a központban Pesten meg érzékelték tudod. Mi a helyzet érted? Hát, hogy egy kártya elég sűrű van. Azt akkor annak utána szoktak járni. Hát az ugye bejön. Számít. Nem messzire, a szomszéd fölműt nem ér. Ez ki ez a papa? Az este már Ilyen költünk öreget. Meglátjátok ezt a képüket? Hallod? Hogy közelebb lehet. Kombinében is volt. Akkor érted, magának tudod beszélsz a pisztolyt, elkezded pörögni az óra, és 400 forintnál pisztolyt vagy cső, hogy elindult bele az óra. Érted? És nem az a durva, és az a... ennyi, és látod, az a pénz. Az... hova lett? Ez nem a tiétek. Mi? Ez nem a tiétek. Hát de figyelj, ne engem rövidítettek, de viszont amikor én is fogok felé. És 14 főleg, még 2004-es főleg, hát maradok, és maradok, még úgy. Gyertyaszem, gyöngyszem, felégető mézes kalács, hajcsattok is barkötők, s egy régen elszakított lánc. Illés emlékeim, oly drágák nekem, kidobni őket nincs erőm, s mind értéktelen. Fillés emlékeim, oly drágák nekem, ők tudják, mennyit ér az életem. A művirág sok éve már a célgyörgyére kinyílt, se fénye már, se illata, de őrzi még az álmait. A rombolban csak borfogó, s ott hever az asztalon, a lelke már az égbe szállt, de eltemetni nem tudom. Villés emlékeim, oly drágák nekem, kidobni őket nincs erőm, s mind értéktelen. Villés emlékeim, oly drágák nekem, ők tudják, mennyit ér az életem.
ők tudják, mennyit ér az életünk. Pilléres emlékei, erről szólt a dal. Emlékek, amelyek végigkísérik életünket. Szépek és csúnyák. Emlékezetesek, és a legjobb lenne elfelejteni kategória. De nem lehet, hiszen hozzám tartoznak. Szerintem nincs hangom. Tisztelt közönség! Nem mindennapi dologra vállalkoztunk, Belzsényi Dobos Mariannal, amikor az elmúlt évben a retrotárgyakból megrendezett kiállítás után felbuzdulva, sikeresen megígértük, hogy a folytatás egy retrodivat bemutató lesz. Volt egyszer egy 60-as, 70-es, 80-as évek. Szocializmus, legvidámabb barak, pártkongresszusok, politika, a munkásosztály győzelme. De emellett élt egy párhuzamos világ is. A bakelit lemez, a miniszoknya, a neonreklám, a szódavíz, a trabant, a házi buli, vagyis ma már a retrókorszak. Időutazás az a javából. A közönség soraiban ülnek olyanok, akik a fiatalságukat élték meg ebben az időben. Vannak, akik gyermekkori emlékeket hoznak elő, és bizony vannak olyanok is, akik még meg sem születtek. Mi is volt akkor? Vagy inkább mi nem volt? Nem volt színes tévé, még a fekete-fehér sem minden háztartásban. Eszembe jutott, hogy a 80-as években 8-10 mentünk egy helyre, ahol videólejátszó volt, és egymás hegyé hátán zsíros kenyeret ettünk, illetve a fiúk literes sört ittak, és egy rossz minőségben másolt, szinkronizált videófilmeket néztünk. Hiszen alig volt háztartás, ahol előfordult már akkor a videólejátszó. Nem voltak drága ételek, italok, csak a zsíros kenyér és a kőbányai. Nem volt DVD és CD lejátszó, de volt bakelitlemez, meg szalagos magnó. Nem volt mobiltelefon, ha elkéstünk otthonról, büntetés járt, szobafogság vagy egyebek. Nem volt számítógép. A 80-as évek végén már egy-két módosabb háztartásban előfordult. Nem volt internet, nem voltak plázák, a Korvin áruház, az úttörő áruház és a Skála volt a fő szenzáció. Nem volt áfa, de nem volt vállalkozás sem. Az üzletek választéka elég sivár volt, mit nem adtak akkor egy jó minőségének tartott csehszlovák szöszmös mackóért, egy jó nejlonharisnyáért és a faszappan is nagy költségért. Az utakon kevés gépkocsi járt, az is kesítás árát is. Nem nagyon volt lehetőség külföldre se járni, ha mégis, akkor inkább a szocialista országokba jutottak el a turisták. A romániai és bulgáriai tengerpartok várták a nyaralni vágyókat, de a magyarok többsége a magyar tengerpartot választotta, vagyis a Balatonra ment nyaralni. Emlékszem, nekünk is egy Zaporozsec márkájú autónk volt, egy nap volt, amire leértünk a Balatonra vele. Nem ismertük a mikrohullámút, az olajsütőt, a kerámia alapos tűzhelyt sem. Szóval ilyen volt. Mindannyiunknak más és más emlék jut róla eszébe. Ma délután zenével, reklámokkal, filmbejátszásokkal és persze a divatbemutatóval időutazásra visszük Önöket. Tartsanak velünk, irány a retrókorszak. De lássuk csak, milyen volt az élet vidéken. Egy rövid filmbejátszással és az utána következő videóbemutatóval varázsoljuk el Önöket. Egyszer próbáljuk ilyen is. Jöjjön. Thank you.
ami az örök Moszkóban feltűnik, az már a nyarali vész. S-modell. Ami a divat örök mozgásában a legújabb, az nálunk már kapható. Sok kivételes modell, különleges modell, S-modell. Szikrázom csillog az ágon alá, kinyúlik az ünnepi fény. Díszítsük együtt fel ma délután, mi bánkat te meg én.
konfitervízbe egy kupa 1067. És megszűnt a mosogatás. Mert a 1067-ből 5-10 perc alatt önmaguktól megtisztulnak a kedélyek. Örülítenikben törölgetés nélkül ragyogó tisztálatán mindenki. Az én hiszem tehát A 1067. alkoholos mosópasta. Korszerű mosószer, korszerű műanyag flakonban. Ne rázik, nem törik. Kényelmes, gazdaságos. Mint már említettem, a boltok választéka nem túl választékos volt. A konfekció méret sem volt mindenkire jó. Sok varrónő tevékenykedett akkortájt, aki az egyéni ízlésvilágot, az egyedi méretre szabott ruhát el tudta készíteni. A Jersey ruhás korszak bemutatása következik, ragyogó színpompában.
fél a megfestésre párhozás. Elvarázsolt meseország az egész. A megjelenés a munkahelyen is fontos volt, főleg ha az ember lánya titkárnő volt. Lehet, hogy még egy karriert is tudott csinálni. Köztünk minden szerelemnek véget, csinálj, amit akarsz. Minden gondot nem tűrök eléken, csinálj, amit akarsz. Veszekedve élni nem jól szokás, senkinek csak járható morgodás nem ér. Te vagy a hibás. Csinálj, amit akarsz. Csinálj, amit akarsz. Hiányzik a jótól gondoskodás, ennek után vége nincs folytatás nem ér. Te vagy a hibás. Valamikor régen távol voltál. Sehogy se lehet kijönni veled már. Köztünk minden szerelemnek véget, csinálj, amit akarsz. Minden dolgnak nem tűrök eléken, csinálj, amit akarsz. A következő összeállításunk az alkalmi ruhák bemutatásáról szól, hiszen táncolni, szórakozni akkor is szerettek. A különlegesség, az első bemutató a dingli ruha volt.
Szia Zsuli! Én vagyok az Üszi! Van egy kis mondani való! Nincsenek ide, gyere, kis ennivaló, és a kis ennivaló, dobjuk fel! Én fürdök jó feketén, a grúton láttanak én, szól egy csuda-csuda vadgólálunk, táncos, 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 várunk, csak mindegy, láttátok, hogy hozta fel. Hívunk táncolódott, hozd nekem nyerőt, hozd nekem. Egyőre a csúfot mellőttük, előbb a fiúkat megnéztük, mindenki szokott, majd visszarendet. Tűnjetek el!
Láthatták, most pedig, mint láthatták a Balatont, tehát a nyári divatbemutató következik.
Balaton, nyár, szerelem, fiatalság, esetleg a szót beutaló. Fogadják szeretettel a nyári blokkunkat. kisdobos, esetleg pártag abban az időben. Most nem kell felemelni senkinek a kezét, csak költőítéltés volt. Let's go!
Közelik az ősz. Az ősz egy borongós évszak, a ruhák színében is megmutatkozik. Azonban mi ezzel is dobtunk egyet. Fogadják sok szeretettel ezt az összeállítást.
óriási ruha az önök számára, ugyanis sikerült megnyernünk 3 nagyon szép fantasztikus konyha énekeljenek is, fogadják a színpadon szeretettel, és Szabó Lászlás, Szabóné Récsi Erikát, és Kisné Szent Sofert Zsuzsikót, és kísérőnkkel Trúdi Csabát. Nekem százszor is mondhatod, hogy én túl bolond vagyok, de én érzem mégis őriznek fent az őrült angyalok. Ha egy túlhajtott világ nem figyel rád, tudom jól, hogy valahol messze még meglepetések várnak. Még itt vagyok veled, hát nem kell féltened, de ha messze járok a világ, úgyis forog majd veled. Kávéztatom tanulok, csak hajt okozhatok, mert ti szabad vagyok, bár te azt hiszed, csak egy egyszerű bolond. El kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, hozzád túl bolond vagyok. El kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, hozzád túl bolond vagyok. Kívánok minden újat, hogy egyszerre mindent lássak, ezért nem érdekel, hogy mennyire tetszem neked vagy bárki másnak. Ha csábítanak a vágyak, futnék a nagyvilágnak, pedig tudom jól, hogy valahol messze még meglepetések várnak. El kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, hozzád túl bolond vagyok. El kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, hozzád túl bolond vagyok. Kívánok minden újat, hogy egyszerre mindent lássak, ezért nem érdekel, hogy mennyire tetszem neked vagy bárki másnak. Ha csábítanak a vágyak, futnék a nagyvilágnak, pedig tudom jól, hogy valahol messze még meglepetések várnak. El kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, hozzád túl bolond vagyok. El kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, el kell, hogy engedj, hozzád túl bolond vagyok. Nem tudom,